Bega Mari vagyok ismételten. Ha most már azt is kell néznem, hogy miket dobál ki helyenként a mesterséges értelemben, ott sem minden egyértelmű, és innen-onnan kell ollóznom, hogy micsodához mi való, akkor nézzük sorjában. A Nemzet Aranya 3 Nicolas Cagehez már el vannak juttatva az anyagok, a válaszára várnak, de szerintem 4 nem lesz, pedig még akkoriban karácsonyi filmként volt ez felemlegetve, és még 4 is lett volna. Hú, de jó volna, még 4 is volna. A közönség imádta, a stúdiót egyik film se győzte meg. Tovább 47 méter mélyen 3, ami a The Wrecked alcímet kapja, vagy The Wreck. 2025-ben kezdték forgatni. Na, itt ki kellett silabizálnom, hogy mi van, tehát elvileg még készül, meg nézem, hogy még mozis bemutatót is fog kapni. Jól van. Akkor van itt egy Kaylee Huttle színésznőnk, aki több mint fiatalon elhunyt autóbalesetben, Frederickben, ha jól emlékszem. Isten nyugosztalja, és még ráadásul siket is volt a lány, és a családjában is mindenki siket volt. A videót láttam, ahol az apja számol be a tragikus esetről, hát enyhén szólva az. Na, most megint kényes témára megyek, és itt is annyit mondok, amennyit összetudtam szedni. Till Tamás ügyében legkorábban decemberre várható ítélet. Az egyik foszlány azt állítja, hogy a hatóságok egy része több részletet kivizsgál, ugyanis azt állítják, hogy pedofil hálózatra bukkantak, és azt megkísérlik felszámolni. Van itt még egy rendőrségi hírünk, ami nem fért bele, vagy hiányosan itt a beszámolóba, azt úgy is beszúrom. Egy Magyarországról elszökött kábítószer terjesztőt Szlovákiában fogtak el.